azt tudtam semmit. Sziasztok, mi a gyógynövények vagyunk. Csapattagjai, Tomi, Dani és én Martin. Mi a gyógynövényekről fogunk beszélni. Hát mi csináltunk egy plakátot a gyógynövényekről a lakótelepen. Ezen a vasajtmájba a közönséges cickafal, a csattanómaszlag és az illaroduló fesketű, meg a széleselő kutifű van rajta. A vasajtmájba levele kerek és recés, és szárral együtt, rövid szárral együtt gyűjtik. A gyógyhatásai belsőleg köhögés ellen használják, külsőleg lágyító borogatásra használják. A közönséges cickafalnak a kenőcséből, cickafarkolajból gyulladáscsökkentő kenőcsöket csinálnak, és teájának nagyon sok gyógyhatása van. A vérromló fecskefű az állópartokon, házak szélénél és nedves területeken nő, hogyha bárhol megsérül narancságra ne csorduljon belőle, aminek gyógyhatása van a szönekre meg a kenőcsökkel. A széleselő kutifű mindenféle gyepben előfordul, feltétlenül hatású a levele és bogyóiból gyenge hasonlító hatású gyógyszert csinálnak. A csattanómaszlagnak a levele hosszú és recés, a bogyója diónyi nagyságú tüskés bogyó, görcsoldó hatású, és az asztmások a görcsös köhögésre is használják. Most elmondom, hogy a lándzsás utifűszirup készítése. Leszedjük a lándzsás keskeny levelű utifűvet, figyeljük, hogy ne legyen túl piszkos. Összevágjuk, belerakunk egy lábasba, és jó forró vízzel leöntjük. Összeturmixoljuk, hogy ne legyen benne túl nagy darabok. Belerakunk 30 dekagramm cukrot és 25 dekagramm mézet. A cukor helyett is rakhatunk mézet. Addig főzzük lassú tűzön, amíg barna maszlaggá nem válik. Még melegen leszűrjük és beleöntjük egy tálba. Hűtőben is tarthatjuk. Növények a lakótelepen. Széles levelű útifű. Gyepeken, útszélen világszerte elterjedt. A leveleit a gyógyszeripar felhasználja. A friss leveleket sebek gyógyítására is használják. Keskeny levelű útifű. Réteken, legelőkön, útszéleken világszerte elterjedt. A levelét a virágzás kezdetéig gyűjti. Gyógyhatásai azonosak a nagy útifűjével. Hasznosítása útifűtea, friss levéltép, szirup és borogatás. Tyúkúr. Vitamines kertekben és árokpartokon nő, a talajon szétterül. Segít a görcsök esetén. A növényt használják hasrajtóként, vízhajtóként, valamint reuma ellen. Erdei sövényszirák. Réteken, erdőben él. Vékony szárával akár 3 méter magasba is felkapaszkodhat más növényekre az óramutató járásával ellentétes irányban. A virágok borús időkben és éjszakára becsukódnak. Szászország. Virága este becsukódik, mezőken elterjed, szinte egész évben virágzik. Leveléből salátát készítenek. Pongyolapítban. Füves területeken, főleg kertekben nő. Repülőszőrös magvai vannak. Leveléből saláta és főzelék készül. Leveléből lévő vitaminok és ásványi anyagok, A, D, C és különféle B-vitaminok, vas, szilícium, magnézium, cink és magnán. Fekete csúcsok. Más néven kutyabogyó. Vadagokon, szantókon, szőlőben nő, gyomnövény. Madárkeserű fű. Zöldes-fehér rózsaszín, vagy pirosas virágai vannak, melynek a nyár elejétől az ősz végéig
folyamatosan nyílnak. Belsőleg húzatos, légúti megbetegedések és hasmenések elleni teák összetevőjéként használják. Fehér henek. A természetes gyep egyik legterjedtebb növénye. Jól alkalmazkodik a környezethez, még a száraz, fekvési területeken is eredményesen teremthető. Zöldre és szénának szállítva és jó takarmányt ad. Vörös heret. Üderétek erdőszéli virágok. Takarmányként állatok fogyasztják, a talaj nitrogén tartalmát növeli és gyógynövény is. Ásványa és vitaminjai. C, B1 és B3 vitamin, kálcium, foszfor, kálium, magnézium és krém. Köszönjük a figyelmet!